Sziasztok! Stapi vagyok. Napfényes és szélcsendes reggelt kívánok minden kedves dróntársamnak. Hát sajnos napfény nincsen, meg egy kis szél is van. De azért kihoztam a Potensic Atom 2-es drónomat egy kicsit megreptetni. Az első repülésről már csináltam egy videót, hogyha érdekel, iratkozzál fel a csatornámra, és ott meg tudod tekinteni. Sőt, ott a kibontásról és a beállításokról is csináltam egy videót. A mai videó arról fog szólni, hogy repülés közben megnézzük, hogy a mobiltelefon kijelzőjén mit tudunk látni. Akkor most indítsuk el a drónt. Lebólintom először a gimbalt 90 fokra. Elindítom. Take off. Fel is repült. Kicsit feljebb The viszem. home point has been Idehozom. refreshed. Lehozom ide elétek. Gimbalt felnyitom, és megfordítjuk a drónt. No, lejjebb hozzuk egy kicsit. No, lássuk, hogy mit lehet látni a kijelzőn. Kijelzőn azt lehet látni a bal felső sarokban, hogy kiírja, hogy in-flight, tehát repülés közben van. Mellette ott van a gimbal jele, és mellette látszik, hogy 0 fok. Ha megnyomom a C1-es gombot, lebólint 90 fokra, visszanyomom, visszaáll 0 fokra. Fölötte van egy kis tekerő billentyű, avval tudom fokonként változtatni. -90 és +20 fok között. Megnyomom megint a C1-es gombot, 0 fok. Mellette ott van egy kis radarjel. Mellette egy szám, hogy hány darab műholdat fog. Mellette ott van az RC kijelző, a kontroller és a drón közötti kapcsolatot mutatja, teljes kapcsolat. Mellette ott van a 88%. Feltöltöttem ugyan teljesen az akkumulátort reggel, de sokáig kellett kalibrálni, nem akarta bekalibrálni. Ez lehet, hogy az autómnak a közelsége. És mellette még látszik az, hogy éppen 27 perc repülésnyi időnk van. Mellette a 3 pont, ezekben vannak a beállítások, erről már beszéltünk. A bal alsó sarokban van egy Maps nevezetű kis ikon. Ha arra rákattintok, akkor azt lehet látni, hogy éppen hol vagyok most. Ha vissza, nem jó. Rossz helyre kattintottam, tehát még egyszer. Ha rákattintok, látszik, hogy hol van. Ha még egyszer rákattintok, akkor visszajön az élőkép. Jobb oldalt lehet látni egy filmikont, egy kapcsológombot, vagy indítógombot, alatt egy albumgombot, és alatt egy A betűt, ami a automata, vagy ha rákapcsolok, egy manuál üzemmód, ekkor a fotónak a minőségét manuálban lehet állítani. Alól még van egy sor, de arról beszélünk egy kicsit később, most reptessük feljebb a drónt. Indítsunk is egy videót. Amint látszik, a videófelvétel elindult. Ezt be is rakom nektek a videóba. Most megállítottam. No, lássuk, hogy mit tudunk beállítani. Ha megnyomom a kis filmikont, akkor lehet látni, hogy van egy normál videómód, egy AI Shift, és van egy Slow Motion. Az AI Night-ot azt most nem tudom kipróbálni, ahhoz egy este kell. A Slow Motionnak meg nincsen értelme, ahhoz valamilyen mozgást kellene felvenni. Ja, erre jut eszembe, ha a csatornámra feliratkozol, ott van egy lassított felvétel egy őzikéről. Tegnap előtt lőttem. Nézd meg! No, lássuk, hogy mit tudunk beállítani normál mód esetén a videóban. Itt alól van egy olyan 4K30. Ha arra rányomok, akkor lehet látni, hogy hát csak hamar eltűnik. 4K,
2,7K, 1080p-ben tudom csinálni a videót. 4K esetén van 30, 25 és 24 FPS-em, illetve 16:9-es módom. 2.7K-ban ugyanezek a lehetőségek vannak. 1080p-ben viszont már tudok 50 és 60 FPS-sel is csinálni videót. Na menjünk vissza a 4K-ra. 4K esetén még van egy lehetőségem, hogy HDR. 2,7K esetén pedig tudok csinálni 9:16-ost, 4:3-ast, meg természetesen 16:9-est is. Na de akkor csináljunk 4K-t és HDR-t. Elküldöm most a drónt a vasút fölé, elindítok egy felvételt, felvétel indul, és lássuk, hogy milyen videót csinál. Nos, ott a vasút, amint látható. Hozzuk vissza egy kicsit a drónt, leállítom a felvételt. Amiről még nem beszéltünk, hogy a gimbal alatti sorban mik láthatóak. Látható egy D betű. Jó, ilyen egy vonat. Vissza kéne menni. Kettő is jön. Na, hozzuk vissza a drónt, és leállítom a felvételt. Nos, amíg jön vissza, addig mesélek arról, hogy mit is lehet látni a gimbal alatti sorban. Ott van egy D betű, az egy távolságot jelent a kontroller és a drón között. Na, mindjárt itt van. Van egy H betű, hogy milyen magasan van, 28 méter. Van egy VD nevezetű sebesség, ami a sebességét mutatja hosszant irányban. És van egy sebesség, nézzük meg azt is, ami az emelkedés sebességét mutatja. Felállítom a gimbalt 0 fokra. Menjünk át a felvételekre, fotókra. Ha átállítom arra, hogy fotó, akkor lehet csinálni egy egyszerű fotót. Csináljunk egy egyszerű fotót. Ja nem, beszéljük meg, hogy miben lehet megcsinálni a fotót. Van egy JPEG, vagy RAW plus JPEG. Na, akkor csináljunk inkább RAW plus JPEG-be egy fotót. Be lehet amúgy állítani 16:9-es, 4:3-as, vagy 9:16-os. Csináljunk 16:9-ben egy fotót. Meg is csinálta. Kicsit arrébb megyek.
Nézzük a következő lehetőséget. 8K. Csináljunk 8K-ban egy fotót. Itt csak JPG-t enged. Megcsinálta. Következő lehetőség a BRK. A BRK nem más, mint több készítése különböző expozícióval. Ha megnyomom azt a BRK-t, akkor lehet látni, hogy 3 vagy 5 fotót csinál. Most csináljunk egy 5 fotót. Ebben az esetben HDR képet fogunk létrehozni ebből az 5 fotóból. Nem tudom, hogy meg tudom-e csinálni, vagy ő megcsinálja, de majd meglátjuk. Ezután ezt fogod látni. Következő lehetőség a Burst. A Burst nem más, mint gyors egymás utánban több kép készítése, hogy el akarsz kapni egy pillanatot. Itt van 2, 3, 4, 5, 6, 7 lehetőség. Hát ennek most nem sok értelme van, ugyanis ezt akkor jó csinálni, hogyha valamilyen rendezvényről csinálsz fotót. Ennyi volt a fotó lehetőség. Menjünk vissza normálba. Következő lehetőség a pánó. Itt van 180 fokos pánó. Elviszem egy kicsit máshova. Lejjebb bólintom a gimbalt, és csináljunk egy 180 fokos pánót. Itt is csak JPEG-ben tudom csinálni, és 4:3-ban. Lássuk, mit tud. Egy, 2, 3, 4, 5. 5 fotóból csinálta meg. Visszabólintotta a gimbalt, és el is készült. Menjünk egy kicsit arrébb, és nézzük meg a következő lehetőséget. Csináljunk egy vertikális panoráma módot. Akkor lássuk. Hopp, hopp. Na most. 1, 2, 3, 3 fotóból csinálta meg. Menjünk még tovább. Következő lehetőség egy széles látókörű panorámafotó. Nézzük meg ezt is. Egy, 2, 3, bebólintotta a gimbalt. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ez 9 fotóból rakta össze. És most dolgozik. És meg is vagyunk. Gyönyörű időnk van azért.
Hozzuk vissza akkor a kis drónt. De lebólintom a gimbalt. Igen, és ott látható. Na meglátjuk, hogy vissza tudom-e hozni pontosan a helyére. Pontosan le tud-e szállni. Vissza a bólintás. Megnyomom bal oldalt ezt a H betűt. Return to home mode. Felviszi 60 méterre, az van neki beállítva. Visszatérési magasságnak. Kontroller csipogását kikapcsolom. És meglátjuk, hogy mennyire pontosan tud visszarepülni a kocsi tetejére. Hogyha nem sikerül neki, akkor megállítom, mert körülöttem nagy fű van. Landing. És gaz és szemét. Amint látjátok, 39%-nyi repülési idő még van. Hát, szél is van. Nem fog ugyanoda visszatalálni. Egy olyan 2 méterrel arrébb. Megállítottam inkább. Előrébb hozom, és leteszem a kezembe. Gyere lejjebb. No, akkor kézbe való leszállás. Landing. Ez volt a bemutatója a kis Potensic Atom 2-s drónnak, hogy mit lehet látni a kijelzőn. Ha tetszett ez a kis videó, iratkozzál fel a csatornámra. Sziasztok, Stapi voltam!